Igen. Hello, Gábor? Igen. Németh Zsolt vagyok, Kolozsvárról. Igen. Halló? Szia, Én- Pacikám, hallod? De hallom, hogy pénzból terjesztesz udvarhelyen. Hát igen. Ki engedte ezt meg neked? Kétől vannak puskák, stb. Mi? Azt hiszed, ki tudsz lépni a kezünk alól? Osztogatod magad alá, te élted a vizet, mi? Én nem osztogattam. Így működik, azt szed? Ezután se puska, se golyó, ha kell, golyó kapsz fejbe. Tiszta vagyok? Mi? Hallod -e? Persze. Csak úgy nem pénzbólozgatunk itten az országba szerteszéje. Én behozom a magam költségeire, külföldös, te itten játszasz? Mi? Játszasz? Kérdeztem valamit, veszély. Faszi, dadogsz ilyenkor, mi? Nem kell ide fekete merci, ez itt nem a Hollywood. Lemegyek egy ladába és szétrugom a segedet. Megértettük egymást, facikám. Megtalálok, én tudom, hol van az a tea bár. Meg elmondták a faszikák, hogy kinek adod a golyót meg a puskát. Honnan szereted, halál? Mondjad. Oké. Honnan szereted? Nem oké. Mondjad, honnan szereted. Mi? Megoldjuk. Hogy megoldjuk? Te egy szórakozó velem, bazd meg? Veszem mistóra? Az idegeimet baszod szét. Na, kitől szereted a puskát? Mondjad neve, telefonszám, minden. Azonnal! Megoldjuk. Megoldjuk? Én megoldom, te. Én kiótlak, bazd meg. Nem megoldlak. Érted? Feloldlak, bazd meg, sávba. Sávba oldlak szét, bazd meg. Itt szórakozó velem. A faszom ki van, bazd meg, én teljenek az oroszoknak, te egy szopat. Mi? Nem, Ide figyelj, kitől kaptad puska, meg golyó? Mondjad. Oké. Oké? Nem, itt nem oké, ez K.O. lesz, faszi.